Rendben, akkor kezdjük megint ugyanonnan. Mindenki figyeljen. Rendben. 1, 2, 4. Hey, did you happen to see the most beautiful girl in the world? And if you did, was she crying, crying? Hey, if you happen to see the most beautiful girl that walked out on me, tell her I'm sorry. Tell her I need my baby. Oh, won't you tell her that I love her? Ez az, maradjunk együtt! Baby, you're crazy. Baby, we're crazy. Probably. Gyönyörű volt! Köszönöm! Fantasztikusak vagytok! Viszlát! Mindig az utolsó. Viszlát legközelebb. Csak Lizivel beszélgettem. Artúr, maga dohányzott? Mondtam már, hogy itt ne dohányozzon. Ott van a tábla, így is elég nehéz nyitva tartanom ezt a helyet. Itt nincs cigizés. Don Marionnak. Baby, we are crazy. Neked is tetszik? Jól van, most feküdj le, különben holnap borzalmas leszel, oké? Artúr, várj, adnál egy csókot? Lehet, hogy nem kelek fel. Öt oldal, és utána jócakát. Rendben. Itt van? Ja, hátul. Hé, itt a faterod! Mit csinálsz? Szia, ezt javítgatom. Elment a kormánya. Kérni akarok valamit. Várjál! Steve, hol a nagy csavarkulcs innen? Még kellene. Anyád kéri, hogy vidd el este a központba. Miért nem te? Csütörtök, ma haverozok. Hát korábban is szólhattál volna. Ha nem akarod, úgyis jó, maximum, Na jó, hogy... nem baj, csak szóljál már korábban, jó? El kell mennem Jenniferért is. Menj majd érte hétre, és utána hozd is haza, légy szíves. Jól van. És hogy van? Ha járnál hozzá, tudnád. Mert kell egy név, nem? És van már név? Ki kellett találnom egyet, és azt mondtam, hogy de nem fog tetszeni. Miért? Nem fog tetszeni, de nyugisok. Mármint nyugdíjasok. Pedig a nyugis szó most elég divatos. De mit énekelnénk? Jó napot, Artúr. Mi ez a felhajtás? Rajtad nevetünk. Marha vicces. Meghallgatásunk lesz egy óriási versenyre. Énekelni fogunk. Kérjetek meg inkább mást. Jó.
Pihenned kéne. De jól vagyok. Ha később rosszul lesz, én szóltam. Jól van, te nagy okos. Én kiviszem ezeket. Ugyan rá se ráncs. Ő csak egy pöffetek gomba. Lehetne egy kicsit pozitívabb. Még nem énekeltünk senki előtt, és Marionnak kell egy kis bátorítás. Csak kinevetik, ha így kornyikál. És mi van, ha kinevetnek minket? Az az ő bajuk. De én nem akarok benne hamis reményeket táplálni. Nehogy csalódjon, ha végül nem jutnak be. De tényleg nem a győzelem a fontos a számukra. Akkor ugyan micsoda? Ha csak egyszer szíveskedne eljönni, megnézni, láthatná Marion és a többiek arcát, akkor megértené. Ne mondj semmit, egyelőre még nincs is itt az idő. Minek kérek tőle bármit is. Jó. Szia, nagymama! Ó, Jennifer. Na, én elmegyek. Anyádnak 7-re oda kell érnie. Még van fél óránk. Szia, nagypapa! Szia, Cukifer. Elmentem. Szerintem az egész. Jó, gyorsan. Hát itt vannak a világ legaranyosabb emberei. De mielőtt kezdünk, figyeljetek rám egy kicsit, jó? Gyorsan, mindenki foglaljon helyet. Köszönöm. Tehát, ahogy néhányan már hallották, beneveztem magunkat egy szép kis kórusversenyre. És mit lehet ott nyerni? Hát, azt nem tudom, de minden esetre örülnék, ha részt vennénk. És mit kell majd csinálnunk? Énekelnünk kell egy bíró előtt, és ha tetszünk neki, remélhetőleg tovább enged minket a főversenyre. Ugyan már, mindenkinél jobbak leszünk. Rendben, akkor én gondolkodom valami zenén, addig pedig mindenki vigyen haza ebből a szórólapból, és készüljetek a sok-sok gyakorlásra. Vagy inkább a csatára, nem? Ez a beszéd, Cheryl. Na, te jössz. Jöhetek? Na jó, mindenki a maga szerencséjének, amit tudom én milyen. Marion! Arra unalmas lehet nektek folyton veszíteni. Egész este csak 3-szor nyertél te. Akkor én el is megyek. Köszi mindent. Ha tehetek még bármit, Így is eleget ártott. sajnálom. Alszik. Igen, puszíld meg, és kint megvárjuk a nagypapát. Oké. Jól vagy? Amennyire csak lehet.
Nem fázol? Nem, van rajtam 2 pokrósz is. De igen, van. Jaj, nem csak fel volt hajtva. 2-nek néztem. Jó napot. Elnézést a várakozásért. Az elmúlt hét elég strapás volt, Mrs. Harris. A jó ügyért mindent. Visszajött, igaz? Hát, igen, sajnálatos módon ez a helyzet. Még több kemó kell majd? Hát ez Marionon múlik. Megpróbálkozhatunk a még agresszívabb terápiával. De nem lenne kellemes, és úgy vélem csak lassítaná a folyamatot valamelyest. Chips és fagyi, Marion. Egyszer valaki azt mondta nekem, hogy ha már nincs mit tenni, akkor jöhet a chips meg a fagyi. Menjenek, és jól lakjanak be. Imádja a fagyit. Ezek a virágok, meg az üdvözlőlapok. Na így, Kész. Nagyon jó. Ezt én csináltam, de nincs borítékom. Oh. Nagyinak, gyógyulj meg mielőbb, szeretlek, Jennifer. Puszi, puszi, puszi. Csodálatos. Köszönöm. Úgy tűnik, hogy most jókedvű. Igen, pár hónapja van. Rendkívül tapintatos vagy, apa. Így a leggyorsabb. Ezt Jennytől kaptam. Mutasd meg nagypapának. Már is megyek. Te, ezeknek a felét nem is ismerem. Mert ennyire népszerű vagy. Elmondta, mi? Igen. Nem óvatoskodott a szavakkal, ugye? De ne haragudj rá, nagyon lesújtotta. Engem is, anya. Ígérd meg nekem, hogy segítesz neki. Főleg majd azután. Látogasd meg gyakran, ne hagyd bezárkózni, jó? De te még itt vagy. Hát, még igen. És hiányoztam? Naponta 2-szer látogattalak. De nem itthon. Na jó, most tessék aludni. Csak azt várom, hogy ide bújj. És felmelegíts. Már is jövök. Azért kicsit félek. Ne aggódj. Vigyázok rád. Képzeld, James ma még sírt is. Muszáj volt elmondanom. Arthur. De most miért? Ne rajta vezesd már le. Sajnálom. Holnap majd beszélek vele. Akkor jó. Szeretlek, Arthur. Én is, kicsikém. És hiányoztál.
Tudom én. Mi a fenét csinálnak itt ezek? Miért nem hagynak békén? Segíts, látni akarom őket. Tudják, ezek hány óra van? Na jó. Ki akarok menni most mész vissza az ágyba. Nem, kimegyek hozzájuk. Nem mész sehova. Ki akarok Térj menni? már részhez. Nem vagy jól. Látják, mit műveltek velünk? Úgy kellenek ide, mint a gennyes kelés. Hessinnét! Te meg nem vagy primadonna? Nem érdekel, ők a barátaim, és most ki fogok menni Annyi erőt sincs, hogy hozzájuk. feltápászkodj, és erre kint akarsz velük Ők parolázni? az én barátaim, találkozni akarok De velük. egy perc és kifulladsz. De én most beszélek Szépen velük. vissza az ágyba. Gyorsan! Mi az ördög folyik itt bent? Vigye ki innen! Vigye már ki innen! Csak felspannolta magát. Hagyja csak rám egy percre, Mr. Harris. Nem, ő az én feleségem, én vigyázok Mr. rá. Harris, szerintem inkább menjen el sétálni, és nyugodjon le szépen, jó? Akkor holnap találkozunk. Köszönöm, kedves, mindent köszönök, viszlát! Egy disznó vagy. Tudom, Megbántottad a barátaimat. csak próbálok vigyázni rád. Bocsánatot fogsz kérni mindegyiküktől. És el fogsz vinni énekelni. Ha nem, akkor addig nem szólok hozzád, amíg meg nem teszed. Csak kihűl, ha ennyit játszol vele. Nekem ez tetszik így. Legalább csend van. Kiszálltás. Megszárítsam a hajad? Bólogathatsz, hisz az még nem beszéd. Nem kérsz valamit? Hogy mondtad? Na jól van. Majd elviszlek én énekelni. De ha jól kinevetnek, az a te bajod. És bocsánatot is kérsz? Ez biztos. Meglátjátok, így lesz. Nyugodj, ne aggódjatok. Találunk valami jó zenét. Na hát, itt van Marion. Jaj, de jó látni, ugye? Szia, kis Lizzy! Figyeljetek! Arthur mondani akar nektek valamit.
Ó, hát halljuk. Milyen kedves. Marion megkért, hogy jöjjek ide és kérjek bocsánatot. Amiért hát kiabáltam a minap reggel. Úgyhogy... hát ennyi. De ez így még nem is bocsánatkérés. Megteszi. Köszönjük szépen. És mindig elhoz ide anélkül, hogy folyton morogna, és elmegyek a meghallgatásra is. Velük. Már csak ha kellett. Hát, persze, hogy kell lesz, de csak ha jól vagy. Majd pont jól leszek. Fantasztikus. Arthur maga is énekel velünk. Maga szerint? Ez a heavy metal, ez a rock and roll, ami dühös és szexi. Ezek a fickók marharondák, de lefektetnek minden kis csajt. Komolyan? Buknak rájuk. Nektek is össze fog jönni. Ez keménység kell, és férfiasság. Úgyhogy ezt lássam az arcotokon. Szexisebben. Tökéletes, tökéletes! Most, Terry, mutasd, hogy rocker vagy. Jó? Nem. A kis és a mutatói kell. Lássam a heavy metalt. Kezdettek pont jó lesz. Énekelj is hozzá. You win some, you lose some. It's all the same to me. Jó, elég. Nehogy beálljon a derekad. Hát akkor készüljünk. Szép kis bocsánatkérés. Ment is, mint az ágyba vizelés. Mi az ott a füledben? A gyakorláshoz. Akkor majd motyoghatok magamban. Mi? Viszlát! Viszlát! Hé! Nem hallgathatod. De miért nem? Szólózni is fogok a meghallgatáson. Egyedül az emberek előtt? Ezt jelenti a szóló, vagy nem? De miért pont te csinálod? Mert ha elsőre ki is választanak, lehet, hogy a nagy versenyt már nem érem meg. Egyszerű, nem? Akkor hagyom, hogy gyakorolj. De 10-kor fekvés, ha egyáltalán hallod, amit mondok. Mi lesz így az estével? Hogy érted? Hát a szólóm. Hát így nem mehetsz el, hisz fel sem tudsz ülni. Elmész helyettem. Kérlek, olyan fontos nekem. Jól van, bármit megteszek, érted? Jól van. Legyetek nyitottak ezzel a dallal kapcsolatban. És igen, bizony, a szexről van benne szó. Jó kis zene. Remek a ritmusa, mi? Igen, nem rossz. Nekem is tetszik. Mondtam, hogy a szexről szól. Miért ne beszélhetnénk a szexről? Vagy énekelhetnénk. Jobb, mint csak gondolkodni rajta. Ó! Hessinét! Elkéstem. Jó napot! Oh. Arthur! Halálra ijesztett. Marion beteg, és
Megkért, hogy jöjjek el, és vigyem el neki, amit meg kell tanulnia. Na és felvevőt is hozott hozzá? Nem ez kell? Jól van. Szálljon be. Jöjjön. Maguk teljesen meghűltek. Mit gondolnak majd az emberek, ha meghallják? De ez csak egy dal, Arthur. A szexről szól, de na és? Az emberek néha szexelnek. Minek kell énekelni róla? Na és egyébként hogy van? Biztos nagyon nehéz lehet. Tudom, hogy nagyon szereti őt. Miért csinálja? Az öregeknek nincs más dolguk. Őket még meg is értem, de hát... Maga fiatal mást is tehetne. Csak mert én szeretem ezt csinálni. És nem is rossz dolog, ha az emberre 20-valahány arc mosolyog, és tudom, hogy tényleg érdekli őket. Megfizetik érte? Nem. Dehogy. Iskolai zenetanár vagyok. Az a munkám. Miért sípte így ki magát? Mert randin van, ha érdekli. Egy fickó van? Nem, egy szamárral. Jól van, na. Tudja, mit kell mondani neki? Szuper. Jaj, ezt is adja oda. Mindenki kapott, de neki kellhet hozzá egy kis segítség. Jó. Ja, és puszilom. Úgy hiányzott ma. Persze. Ébresztő, vedd le a mocskos csizmád az ágyról, azon alszom. Na, milyen volt? Mármint mi? Hát a kórus. Pocsék. Tudod, mit gondolok az ilyesmiről? Hát akkor szia. Arthur, Marion a segítségét kéri. De mihez? Egyedül ugyanis nem tud lapozni. Más nem segíthetne? Biztos segíthetne. De lehet, hogy már nem él sokáig. Ki kéne használnia? Gyere, gyere, gyerünk már, meddig kell várnunk? Na jól van, kezdjük a dalokkal. 1, 2, há! Let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about all the good things and the bad things that may be. Let's talk about sex. Let's talk about sex. Let's talk about sex. Something's got a hold on me here. I must be love. Oh, something's got a hold on me right now, child. I must be love. Let me tell you now, I've got a feeling, I feel so strange. Everything about me seems to have changed. Step by step, I got a brand new walk. I even sound sweeter. Most akkor csak mit csináljuk? Mi? A nyugisok. Szombat délután 1-től. Let's talk about sex, baby. Arthur, te meg miről motyogsz itt nekem? Ja, csak azt mondtam, Hogy szex? Hadd kóstoljam meg. Nagyon jó lesz. Pöttyítsünk minden papírba. mi ez az istálló? Épp süteményt sütünk. Mondta a nagypapa, hogy eljött a próbánkra. Tényleg? Á, csak kornikáltak. Hippektek ott nekem. Hát, Reppeltek? Te is beszállhatnál, told alá a ritmus. Persze, már is. Hippara-pappá, A hipp. nagypapa repje. Olyan, mint a kula. Kitől tudod ezt a szót? Nagyitól azt mondja, folyton kuláznia kell. Ilyet mondtál neki? Anya! Azt hiszem, ti mind meghibbantatok. így van. Segíts egy kicsit. Jól vagy? Már is jövök.
jó. Majd én adom a zenét. Jaj, ne segítség, a szörnyeteg reppel. Nem is, apa. Adsz egy papírt? Na, tegyél ide még egy kicsit. Jó. Van ott rajtad valami. Ott látod? Tessék. Nem. Ehhez sokkal több metál kell. A Motorhead már rég sírna, ha hallaná ezt a zongora szólamot. Ti zseniálisak vagytok, mint egy sziklakeményen lecsapó villám. De a zongorán használhatatlan az egész. Hozzam el a basszusgitárt? Remek ötlet, igen, hozd el, persze. Más nem játszik valami? Én régen fociztam. De az nem hangszer, igaz? Én doboltam az ifjúsági karban. Hát ez nagyon szuper, sőt, tökéletes. Én tudok furujázni. Tényleg? Az nem annyira rock'n'roll, de... Pedig ahogy én furujázok. Gondoltam, Cheryl. Dob, basszus. Tudok egy frankó gitárost. Nekem túl fiatal. Szóval menjek el? Igen, muszáj eljönnöd. És el kell jönnie Jamesnek is mindenképpen, Jenniferrel. Igenis. Jó. És meg is kell majd szépen borotválkoznod, rendben? Mert te úgy szereted, baby. Na, durva vagy. Láttad a holnapi posztert? Igen, mindenhol kint van. Hozd el Jennifert. Elvihetem? Azt akarja, hogy mind ott legyünk. De mindenképpen jössz, ugye? Még szép, apa. Jó. Elnek is. Ott találkozunk. Jól van. A nyugisok ingyenes koncertet adnak a réten. Gyertek piknikezni! Mikor mehetek haza? Majd, ha vége van. Cigizésen kaptalak a klottyóban, az enyém vagy. Nyomás hangolni. Ez nem veszi fel. De miért nem veszi fel? Na jó. De elmész taxival. De én azt akarom, hogy te is gyere, megígértem. Ott is leszek. A szavamat adom. Jó napot! Maga lesz a bíró. Igen, én leszek, az kicsit korán jöttem. Tehát közönség is lesz? Szerencsére eljöttek néhányan. Legalább lesz rajtunk egy kis nyomás. Mit kell tennem, hogy beszavazzon a nagy versenyre? Kész vagyok megtenni. Akármit. Csak nagyon izgul a csapatért. Na hát... Mire kértelek? Mit kértem én tőled? Nyugodj meg, cserben hagytak. Befejezem, és már indulok is át. Mondtam, hogy mennyire fontos ez. Ülünk és várunk rád, mint a hülyék. Erre kénytelenek vagyunk taxiba ülni. Mi közöm nekem ehhez? Megkértelek rá, hogy vigyél el minket kocsival. Nem így volt. Dehogy is nem. El kell jönnöd. Azt mondtad, hogy vigyem el Jennifert. Azt baromira nem, hogy titeket is én viszlek. Ne beszélj így a kislányod előtt. Ne hivatkozzál rá! Soha! És miért nem vagy anyával a taxiban? Hogy vigyázhass rám. Megmondom miért, mert szívesebben jöttél ide, hogy a gyerekem előtt üvöltözhess velem. De ezúttal tévedtél, igaz? Már rájöttél, mi? Bocsánatot kérsz? Ó, hát persze, hogy nem. Azt akartam, hogy ott légy. Együtt akartam menni. Ő most haragszik rád. Nem, csak úgy dühöng. Te látod őket? Hát, üdvözlök mindenkit. Nagyon meglep, hogy ennyien eljöttek ide. Köszönöm, hogy itt vannak. Remélem, jól érzik magukat. Jöjjön. És itt vannak a nyugisok.
Ace of spades. The ace of spades. The ace of spades. The ace of spades. No, I'm born to lose. Gambling is the fool. But that's the way I like it, baby. I don't want to live forever. And don't forget the Joker. Charlie! Yo, I don't think we should talk about this. Come on, why not? Because people might misunderstand what we're trying to say, you know. But that's part of life, man. Come on. 2, 3. Let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about all the good things and the bad things that may be. Let's talk about sex. Let's talk about sex for now. To the people at home or in the crowd, it keeps coming up anyhow. We talk about sex on the radio and video shows. Men will know. Anything goes. Let's tell it how it is and how it could be, how it was and of course how it should be. Hard to try, make any man's eyes pop. She use what she got to get, what else she don't got. Fellas drool like fools, but there again they're only human. Let's talk about sex. Let's talk about sex. Kézrepperek vagytok. A dal címe True Colors. You with the sad eyes, don't be discouraged, though I realize it's hard to take courage in a world full of people. You can lose sight of it all, and the darkness there inside you makes you feel so small. Show me a smile then, and don't be unhappy. Can't remember when I last saw you laughing. If this world makes you crazy and you've taken all you can bear, just call me up, because you know I'll be there. And I see your true colors shining through. See your true colors. That's why I love you. So don't be afraid to let them show your true colors. True colors are beautiful, like the rainbow. But I see your true colors shining through. See your true colors. That's why I love you. So don't be afraid to let them show your true colors. True colors are beautiful, like a rainbow. Gyönyörű volt. Hát, köszönjük szépen. És további szép napot.
Nagyon tetszett. Maga meg mit bujkál itt? Csak elszívok egyet. Nem kéne most Marionékkal lennie? Én itt is jól vagyok. Maga igazán hihetetlen. Van egy fantasztikus nő, aki imádja magát, és aki az előbb mindenki előtt énekelt magának. Csak magának, Arthur. Minden erejét beleadta, hogy el tudja énekelni, és maga nem mond erre semmit. Nem lehet könnyű a maga bőrében lenni. Hát itt vagytok. Azt hittem, eltűntetek. Zseniálisak voltatok. Maga szerint nem? Akkor szia. Csók. Hazaviszel végre? Nem akarsz a pajtikkal lenni? Nem. Haza akarok menni veled, és elüldögélni. Mondd, mi a baj? Olyan boldog voltál ma. Én már régen nem teszlek boldoggá. Nagyon is boldog vagyok én veled. Sajnálom. Arthur Harris, szeretlek téged. Amióta bemorcoskodtál az életembe, rossz kedvűen, mert tudtam, hogy mire vállalkozom. Te vagy a sziklám. Nem akarom, hogy elmenj. Én ezt nem akarom. Kérlek. Kész vagyok. Elfáradtam. Mi az? Utálod még aput? Dehogy. Nem. Dehogy is. Ő szeret téged. Ez még bonyolult egy ilyen kislánynak. 8 éves vagyok. Megy a matek meg minden. Azt tudom. Bocsánat. Gyere, kincsem. Szia, nagypapa. Szia, Jennifer. Jó fiú ám ő. Majd vigyázok én rá. Te csak aludj nyugodtan. Kedvesem, Marion. Halló?
A halott kém is idejön majd hajnalban, és intézkedik. Addig is talán legyen az apjával. Persze. Oké. Köszönöm, hogy eljött. Mert hát este van, nem? Apa. Apa. Kezdheti. गाते गाते मेरी इनकी याद रखना मेरी इनको अलविदा ना कहना मेरी इनको अलविदा ना कहना आर्थर के संगे जेम्स की मम्मी और जेनिफर की दादी मेरियन को अलविदा ना कहना मेरियन को अलविदा ना कहना Mindenki elment? Igen. Menj haza lefektetni Jennifert. Jaj, nem, még segítek. Inkább egyedül lennék. Tudom, hogy te jó apa vagy, és hogy én nem voltam az. Szerintem mindkettőnknek jobb lenne, ha nem találkoznánk többé. Én ezt akarom, és ehhez nem is kell több. Krumpli, 6 liter tej, sok tea, csirke, zsája és hagyma, 1 üveg mosogatószer. Ez van mára. Vásárolni megyek. Jól van. Jaj, maga az? Gondoltam, főzök önnek egy csésze teát. Jöjjön, főzök én. A kanapén alszik. És hogy van? Hát más így. Igen. Azt gondolom. És James? Azt nem tudom. Amúgy bejutottunk a nagy versenyre. Na hát. Marion nélkül nem ment volna. Nem segíthetek valamiben? Például miben? Semmit sem csinálok. Mindig miatta keltem fel. Ha társaságra vágyik, bármikor lejöhet a központba. Tehát? Az remek lenne.
Üljünk le. Még a szünet előtt, Timothy, elmondanád nekünk a verset, amit írtál? Marion énekelni jött ide. Kerekes székben érkezett. Mosolyogva énekelt. És meg se rezdült bele. Az volt a legjobb Marionban, hogy tőle a szívünk is erősebben dobbant. Na jól van. Mindenki pihenjen egy kicsit. A francba! Jesszusom, Arthur, már megint! Egész este itt várt. How do you speak to an angel? I'm completely in the dark. When you know that you've just met an angel, is there a special remark? Mindig is tetszett ez a dal. Arthur, Marion tudta, hogy maga tud énekelni? Igen. Én egy szörnyeteg vagyok. De tényleg. Idegesítő, és egy akarnok is lapátra tettek. Ki volt az? Egy srác, akivel jártam. De ő nem számít, csak az, hogy én alkalmatlan vagyok a párkapcsolatra. Nem egy korabelivel kéne ezt megbeszélnie? Hát ez az nekem. Nincsenek korombeli barátaim. Nincs olyanokra időm. Vannak a gyerekek a suliból, és aztán maguk. Bocsánat. Én csak azt gondoltam, hogy maga fent lesz, mert tudja maga, nem nagyon alszik meg minden. Csoda, hogy egyáltalán találkoztam Marionnal. Tényleg, annyira mások voltunk. Annyira hitt az életben. Mindig azt mondta, a világon mindenki számára van valaki. Mindenkinek. Úgyhogy csak egy kis kitartás kell magának is. Maga jó ember. Jó dolgok várnak magára. Ez nagyon kedves, Arthur. Hívok magának egy taxit. Tehát ez a nagy piros 10-es szám azt jelenti, hogy ennyi próbánk van hátra a versenyig. Mire az 5-höz érünk, szuperek leszünk. Nem igaz? Akkor viszlát legközelebb. Viszlát! Bocs, hogy úgy magára rontottam. Hogyan? Szeretne énekelni? Akkor le a kabáttal. Miket ismer? Ó, hát... Dean Martint, Franket. Segítsen.
Arthur, csak mi ketten vagyunk itt. És én már hallottam, ugye? Hey, if you happen to see the most beautiful girl who walked out on me, tell her I'm sorry. Tell her I need my baby. Oh, won't you tell her I love her? Magának remek hangja van. Énekel még egyet? Legyen. Maga aztán nagy kópé. Jól van. Csupa gonosz kis rohadékot tanítok. Na jó, nem mindaz. Hát, biztos szereti. Azt hiszem. Néha jön egy-egy csiszolatlan gyémánt is. Maga is egy ilyen lehetne. Hát engem csiszolhat. Miért jött ma be? Én sem tudom. Gondolom kíváncsi voltam. És milyen volt? Nem is tudom. Még. Have to see the most beautiful girl in the world, and if you leave, She crying, crying. Végre örül valaminek. Igen, mondhatni. Örülök. Örülök. Jól van, Marion. Segíts örülni. We're going to the Love Shack, baby Love Shack. Going to the Love Shack, baby Love Shack. Going to the Everybody's ready. Charlie, kérem segítsen Arthurnak, és adjon neki egy dalszöveget. Baby Love Shack. Going to the Love Shack, baby Love. Végre valami jó hír. Kövesse a szöveget, és utánozzon engem, jó? Ahogy bizonyára észrevettétek, régi új ismerős jött el közénk. És szeretnénk, ha itt is maradna, nem igaz? Persze. Igen. Szerintem Marion örülne, ha itt látná. Na, mielőtt túl csöpögös lesz ez az egész, mindenkinek köszönöm, hogy itt volt. Viszlát! Annyira nem is volt nehéz, ugye? Nem volt könnyű. De jól csinálta. Elég hülyén éreztem magam. Igen. Ez a nő. Nagypapa, mit keresel itt? Én most nem mehetek ki innen. De beszélni csak tudsz. Igen. Az mi? Látom, még jó a szemed. Megkaphatom. Neked hoztam. Amit akkor mondtam, nem gondoltam komolyan, tudod? Hogy van apád, jól? Igen, de csak hétvégén találkozunk. Eljössz velem a nagymama sírjához? Viszünk virágot. Elnézést, segíthetek? Ezt adta nekem. A kisunokám. Ez meg van beszélve? Mi? Hogy csokit hozzak neki? Na, szia, nagypapa! Szia! Na most menjen el. Micsoda vélány? Amit most mutatok, az a robottánc. Ez egy nagyon híres mozdulatsor, alapvetően csak mereven kell mozogni, és így kell csinálni. Darabosan, mint egy robot. Mintha fémből lennénk.
Igen, az lesz az. Ez az, úgy kommunikálunk, mint egy robot. Hello, én egy robot vagyok. A lényeg, hogy mereven. Annyira sajnálom, Timothy. Tudja, az a baj, hogy elég sokszor van ez. Viszlát mindenki. Jobbulást. Hát erről ennyit. Ígyunk egy kis teát. Ez meg honnan jött? Itt írja alá. Szuper, most megérdemeltek egy kávét. 10 perc és folytatjuk. Csak 6 próbánk van hátra. Megtarthatja. Miért? Tetszett a dal? Igen, egész jó volt. És a szöveg? Hát, az is. És benne lenne? Mármint mindenki előtt? Nem, szó se lehet róla. És ha csak mi ketten futnánk át rajta? De magának ez miért jó? Miért ne lenne jó? Holnap munka után elmegyek magáért, és ígyunk meg egy kávét. Szervusz, fiam. Hát te? Csak vártam, hogy végezz. Néhány évig jegyben jártam egy pilótával, de hát az ember soha ne kötelezze el magát egy egyenruhással. Főleg, ha folyton sok kis stewardess veszi körül. A férfiak gazemberek. Egyszer csak találok egyet, aki nem az. Ha nem inge, ne vegye magára. Már úgy értem, hogy maga nem gazember, persze. Mutatok magának valamit. Mondja, felismeri őt? Benne vagyunk a programfüzetben. Már nincs visszaút. Igen, ha visszalépünk, nem lesz utolsó helyezett. Várjon. Szóval akkor eljön. Biztos bolond vagyok? Igen, de nekem az sem baj, csak jöjjön el, óriási. Hívja meg a fiát is. Annyira örül... Ez nem a maga dolga. Sajnálom, én nem akartam... Nem számít, mit akart. Semmi köze a fiamhoz. Jaj, bocsánat, én nagyon sajnálom. Nem kell, én voltam túl kottnyeles. Az a helyzet, hogy ő, meg én sosem voltunk jóban, és az én hibám, sohasem engedtem közel magamhoz. Nagyon sajnálom. Pedig jó ember. Jobb neki nélkülem. Akar most énekelni? Most menjen távolabb. Igen, ott jó lesz, és kezdje újra a színpad felé. I must be crazy! Ez így nem jó, ez nem ének, csak üvöltés. Képzeljétek! Már csak egy próbánk maradt.
Ne felejtsük el mozgatni a csípőt. Fast talking, slow walking, good looking Morehouse Sam. Fast talking, slow Ugye elénekli ezt a versenyen? Maga csak viccel. Előadjuk holnap a többiek előtt, meglátja, milyen érzés. És ha jól megy, a hétvégén is elénekli. Nem megy, én erre... Nem. Nemrég még nem tudott rosszabbat elképzelni, mint nem szeretem idegenekkel hülyeségeket énekelni. Hát azért nem utáltam én őket. Ahogy énekli, az gyönyörű. Ha Marion ezt hallhatná, vagy James, ha meghallgathatná ezt. Utál engem. Hát akkor tegyen valamit, hogy ez megváltozzon. Hadd ismerjék meg magát. Hadd lássa mindenki magát. Szervusz, fiam. Mit akarsz? Hát csak beszélgetni. Tudom, hogy nem könnyű, és megértem, hogy dühös vagy. Csak ugye hiányzik az anyád. És jöttél, hogy ezt megoszd? Na meg te is hiányzol. Én nem értelek téged. Amikor csak találkozunk. Noha nem tudom, mit tettem, vagy mit nem tettem, de csalódottnak látlak. Pedig annyi mindent elértem. Annyi minden jót. De neked ez mind nem elég. Miért nem vagy rám büszke? Büszke vagyok rád. Akkor miért nem mondtad egyszer sem? Mindenkinek szoktam mondani. Csak nekem nem. Most is azon vagyok. Még nem dolgoztam fel, hogy meghalt. Talán segíthetek. Ahhoz már késő. Rég késő. Tévedett. Ez nem én vagyok. És mindenki tudja. Ez nem én vagyok. Egy másodperc. Arthur! Arthur, várjon már! Vagyok. Nem vagyok az, aminek hisz. Várj! Nem vagyok olyan, mint ők. Nem vagyok olyan, mint Marion. Nem tudom élvezni Kérem, az életet, és nem tudok örülni. Én csak szerencsétlen Arthur vagyok. Régen elrontottam mindent, és már késő. Nem tudok megváltozni. Túl késő. Úgyhogy hagyjon engem békén.
Arthur nem jön? Sajnos nem fog. Jól van, akkor indulás. Na jó, már elég volt ebből. Nézd a csillát! Jöjjenek utánam, megmutatom az öltözőt. Kövessük a lányt! Hú, ki ez a csini kislány? Ez igen, hódítani fogsz. Mielőtt megjönne a közönség, hangpróbát kell csinálnunk. Az meg micsoda? Meg kell mutatni, hogy nagyjából mit adunk elő. És hány csoport is lesz még? Úgy 20. Azonban mindenki ugyanakkora eséllyel indul. A csodába, ezek nagyon jók. Minket meg ki fognak röhögni. Dehogy fognak. Maguk jönnek. Indulás, gyerünk! Steven, ez meg micsoda? Jók voltak, de egy kicsikét... Igen, mi jobbak vagyunk. Bennünk több egyéniség van, és... Hát... Tudom, hogy mindenki szerette Mariont, és amikor fiatalok voltunk, bármit megtettem volna, hogy vele legyek, és úgy gondoltam, hogy ezt meg kell osztanom. Nem muszáj mindenki előtt, Arthur. De igen. Bocsánat, amiért úgy viselkedtem. Én nagyon szeretnék, még ha összeesek is közben, elénekelném ezt a dalocskát. Már ha szabad lenne. Persze, hogy szabad. Szabad egy szóra? Hát persze, egy pillanat. Mi történt? Az est házigazdái Richard Jameson és Henriette Banks. Hölgyeim és uraim! Ez itt a 8. nemzetközi Shadow Song kórusverseny. Fantasztikusan sokszínű palettáról láthatnak ma kórusokat, és hallgathatnak gyönyörű dalokat. Mindenki megtalálja majd, amire vágyott. Hölgyeim és uraim, a Blackbird-i férfi kórus következik. Hogy lefaragták a programot? Benne vagyunk a brossúrában is. Kedves sofőr, induljunk már! Ez így nem fair. Legalább nem nevetett ki minket egy egész nézőtér. Valaki egyszer azt mondta, hogy nem számít, aki nevetnek.
Kérem, nyissa ki az ajtót. Arthur, most mit művel? Eléneklem azt a dalt, ha addig élek is. Gyertek! Köszönjük! A Blackmersey férfi kórust hallották. Egy kis segítség kéne a hátsó bejárónál. Most pedig 35 igen karizmatikus fiatalember következik. Valami muksó jött fel a színpadra, soha életemben nem láttam még. Most meg valami lány is felment mellé. Ja, ezek a nyugdíjasok, akiket már elküldtünk ma. Mit keresnek itt? Nem tudom megállítani őket, vannak vagy 30-an. Rendben, felkonferáljuk őket. Mi ez az egész? Konferálja fel őket, a nyugisok! Gyerünk már! Ahogy láthatják, nincsenek öltönyben, de így is elegánsak. Kérem, fogadják nagy szeretettel a nyugisokat! Leengedlés indul. Mindenki menjen a helyére! Gyerünk, nagypapa! Good night, my angel, time to close your eyes and save these questions for another day. I think I know what you've been asking me. I think you know what I've been trying to say. I promised I would never leave you, and you should always know. Wherever you may go, no matter where you are, I never will be far away.
Good night, my angel. Now it's time to sleep. And still so many things I want to say. Remember all the songs you sang for me when we went sailing on an emerald bay. And like a boat out on the ocean, I'm rocking you to sleep. The water's dark and deep inside this ancient heart. You'll always be a part of me. Good night, my angel. Now it's time to dream. And dream how wonderful our life has been. Someday we all must go, but lullabies go on and on. They never die, just like you and I will be. Szép volt, Artúr. Nagyon büszke vagyok. Én már az elején éreztem, hogy lesz ebből valami. Itt a trófea, de vigyázz, nagyon nehéz. Hát akkor... Gratulálok a harmadik helyhez! Jó vagyunk. Marihó, ez Marion és Arthur üzenetrögzítője. A sípszó után kérlek, hagyj üzenetet. Szia, apa. Gondolom már alszol, de Jen nem tudott elköszönni. Szia, nagypapa, szuper voltál. Kösz, hogy velünk jöttél vissza a kocsival. Apa, jó volt beszélgetni. És gratulálok. Zseniális voltál. Anya is biztos figyelt. Na, szia! Szia, Mia, Haramia! Na jó, irány az ágy. Szia, apa, jó itt!